Üdvözöllek a szövegírási tanfolyam első leckéjében. Nagy Csaba vagyok, a tanfolyam szerzője, a szövegműhely.hu oldal tulajdonosa. Hirdettem egy szövegíró tanfolyamot, de ez a kurzus legalább annyira rólad szól, mint magáról a szövegírásról. A kérdés az, hogy mit akarsz elérni a szövegeiddel, mi a célod. Nézzük csak ezt a célkitűzést. Minden egyes szövegnek kell, hogy legyen valamilyen célja. Sőt, minden szövegnek a célja valamilyen hatásnak a kiváltása. Ez a hatás nagyon sokféle lehet. Például, ha szórakoztató irodalmat olvasol, akkor mit gondolsz, hogy mi a célja ennek a szövegnek, milyen hatást akar kiváltani belőled? A célja az valószínűleg, hogy tetszen neked. Ez a kötet szórakoztasson, élményt szerezzen, és valójában azt a hatást akarja kiváltani, hogy vedd meg a kiadónak vagy a szerzőnek a következő kötetét is. Hiszen könyvkereskedelemről van szó, ez egy piac. A kiadó piacot épít azzal, hogy jó könyveket fog kiadni, amelyeket te elolvasol, és meg fogod vásárolni a többi kiadványokat is. Nincsen olyan szöveg, amit cél nélkül írunk. Ez mindenre igaz, a magánélet szövegeire, az üzleti élet szövegeire is, az iskolai fogalmazásoktól kezdve a szerelmes leveleken keresztül egészen a jogi szövegekig, mondjuk egy szerződésig. No, de ne úgy általában az írományokról beszéljünk, hanem közelítsünk egy kicsit a saját témánkhoz. Cikkek az interneten. Mi lehet a cél ebben az esetben? Ugye a weblapodon különböző szövegeket helyezhetsz el, ezek lehetnek termékleírások, bemutatkozó írások magáról a cégedről, egy-egy termékedről, ismeretterjesztő cikkek a termék használatával kapcsolatban, vagy arról a problémáról, amire a terméked megoldást nyújt. Ezek lehetnek egyszerű adatok, mint például a cégadataid a kapcsolatrovatban, vagy különböző katalógusok, céglisták, ugye sok olyan oldalt ismerünk, különböző szaknévsorszerű, telefonkönyvszerű oldalak, ezek egyszerűen adatokat, nyers adatokat tartalmaznak szövegbefoglalás nélkül. Valamiről információt adnak ezek a szövegek. Igazából kétfélék lehetnek, vagy valamiről informálnak téged, vagy valamire rá akarnak venni, el akarnak adni neked valamit. Ilyenek például a vásárlást elősegítő oldalak, vagy a feliratkozásra akarnak rávenni téged, vagy arra akarnak rávenni, hogy telefonálj, hívjál föl egy ügyfélszolgálatot, szavazz a kedvencedre a Megasztárban, vagy millió más hatásra. Tehát a lényeg az, hogy vannak olyan oldalak, amik valamire rá akarnak venni téged, valamit el akarnak adni neked. Nézzük egy kicsit a másik oldalt, a felhasználónak az oldalát. Hogyha olvasó vagy, és keresel valamit az interneten, akkor mit keresel vajon? Hát elsősorban te is kereshetsz információt. Aztán nagyon sok más célod lehet még, hogyha az internetre fölnézel. Kereshetsz magadnak szórakozást, például megnézel egy filmet a YouTube-on, vagy letöltesz egy filmet valahonnan, tanulhatsz, intézheted az ügyeidet, mint például a magyarország.hu-n keresztül, ugye leadod az adóbevallásodat, banki ügyeket intézel, fizetsz, megnézed a bankszámla kivonatodat, tehát valamiféle ügyet intézel, hivatalos ügyet, vagy egyszerűen közösségi életet élsz, csevegsz a Facebookon, vagy más csevegő programot használsz, fórumozol, barátaiddal tartod a kapcsolatot, képeket töltesz fel, stb. Stb. Nézzük az első pontot, hogy információt szerzel. Ilyenkor ugye meg akarsz tudni valamit az interneten, és ahhoz keresel különböző anyagokat még. Hogyan kell egy adóbevallást elkészíteni, hol kapható a legmodernebb sport videókamera, vagy miből készítik a kézműves szappant, vagy millió más dolgot kereshetsz az interneten. Hogyha keresünk valamit, akkor kereső kifejezéseket alkalmazunk. Ugye beírsz valamit a keresőnek a tárgymezőjébe, a keresőmezőjébe. Például azt, hogy adóbevallás, vagy adóbevallás készítése, vagy akár egész mondatokban megfogalmazva is beírhatsz egy kereső kifejezést, hol kapható sportvideókamera. Az egyre kifinomultabb rendszerekkel dolgozó keresők ma már tudnak válaszolni az ilyen kérdésekre is. Amikor beírtad a kérdésedet, akkor figyeld meg, hogy hogyan jelennek meg előtted a különböző találatok. Először hirdetéseket látunk, a hirdetések után pedig valamiféle sorrendbe rendezve ott van minden tartalom, amit a kereső valaha is feldolgozott. Egy-egy népszerűbb kereső kifejezésre több millió vagy akár több 10 millió találat is lehet.
Például, ha angol nyelven keresel, akkor a 10 milliós listákat egyáltalán nem nehéz elérni. Ember persze nincsen, aki ezt a 10 millió találatot képes lenne végig kattintgatni és végigolvasni. Ezért nagyon fontos, hogy a kereső hogyan rangsorolja a különböző információkat, mik azok, amiket elől jelenít meg, mik azok, amiket hátrébb sorol. Az igazán nagy értéke ugye a kereső találati lista első oldalának van, az igazán kemény harc pedig nem is az első oldalért, hanem annak a legelső helyezéseiért folyik, hogyha beírok egy kereső kifejezést, mondjuk kézműves szappan készítése, akkor erre a kifejezésre mi lesz az az első vagy első 3 találat, amit meg fog előttem jeleníteni. Az igazán nagy kérdés, hogy honnan tudja a kereső, hogy miről szól egy szöveg. Egyelőre még ugye ezek nem mesterséges intelligenciát jelentenek, annyira nem okosak ezek a keresők sem. A különböző beléjük táplált szabályok azt tudják biztosítani, hogy az internetes keresők az interneten található különböző jeleket vizsgálják meg mindenféle előre megadott szempontok szerint. A szavak ugye betűkből, magyarul jelekből állnak. A programok ezeket a jeleket tudják megvizsgálni. Meg tudják figyelni azt, hogy hogyan ismétlődnek, milyen szabályszerűség szerint követik egymást, mik azok, amiket valamilyen különös jellel láttunk el, azaz kiemeltünk ebben a szövegben. Meg tudják figyelni a szövegeknek a tagolását, az elrendezését, nagyon sokféle szempontot, előre megállapítható szempontot tudnak figyelemmel követni. A 2 legfontosabb terület a szövegekkel kapcsolatban az ismétlődéseknek a vizsgálata, a másik pedig a címek és a különböző kiemelések. Az ismétlődések mutatják meg azt a kereső számára, hogy vélhetően miről szólhat ez a szöveg, mi az, amit sokszor tartalmaz, milyen kifejezéseket tartalmaz sokszor, mik azok, amik újra és újra előkerülnek benne. Hogyha egy szöveg mondjuk a krumplifőzelékről szól, és a krumplifőzelék szó 14-szer előfordul benne, akkor vélhetően ezt a kereső fel fogja ismerni, hogy mi ennek a szövegnek a témája. Ebből következik az egyik leggyakoribb hiba is, hogyha tudatosan nem határozzuk meg, hogy miről szóljon a szövegünk, akkor nem biztos, hogy lesz benne olyan szó, ami az átlagosnál többször fordul elő. Innentől kezdve a kereső nem nagyon tudja eldönteni, hogy hova is sorolja be ezt az adott szöveget. Ezeket a gyakori ismétlődéseket nevezzük egyébként kulcsszavaknak, és a kulcsszavakra való optimalizálás ez pontosan azt jelenti, hogy sokféle formában, lehetőleg egyenletesen elosztva sokszor előforduljanak a kulcsszavak a szövegünkben. A másik tényező, ez a címek és a kiemeléseknek a szerepe, jelentősége. A szöveg testén, tehát a folyószövegen kívül ugye a szöveg főcíme, a szövegben lévő alcímek, a szövegközi címek, és a különböző módon kiemelt szövegek, szövegrészek mutatják meg, hogy miről szól ez az adott szöveg a keresők számára. Minél többször fordul elő egy kifejezés a címben, a címekben, annál inkább valószínű, hogy ez a szövegnek a fő tartalmához tartozik. A Google éppen ezért kiemelt jelentőséggel figyeli a címeket, a címsorokat, és ebből következik, hogy a kulcsszavainkat érdemes a címekben is elhelyezni. No, a kereső tehát ezt a 2 tényezőt figyeli a legjobban, az ismétlődéseket, illetve a kiemeléseket, a címeket, és ebből alakult ki a kereső optimalizálás gyakorlata is, ami valójában azt jelenti, hogy úgy próbáljuk fölépíteni a szövegünket, hogy azt a keresők a lehető legjobban tudják a maguk számára értelmezni. A kereső optimalizálás az valójában a keresők számára optimálissá tett szövegek létrehozását jelenti. Olyan tulajdonságokkal látjuk el a folyószövegünket, és olyan szerkezeti formában építjük fel ezt a szöveget, hogy az a keresők számára egyértelmű legyen, meg tudják határozni, hogy pontosan miről szól ez a szöveg, gyorsan felismerhető legyen a számukra ennek a szövegnek valamennyi lényeges tulajdonsága. Ez az optimalizálás. Ezt egyébként nagyon sokszor angol nyelvű kifejezéssel is szokták leírni. Biztosan láttad már ezt az SEO betűszót, mozaik szót. Ez a Search Engine Optimization, azaz keresőmotor optimalizálás angol kifejezés kezdő szavaiból lett összerakva. Az optimalizálás tehát azt jelenti, hogy a keresők számára egy optimálisan fölismerhető tartalmat hozunk létre. Igen, ám de kit érdekelnek a keresők? Tehát az igazi kérdés mégiscsak az, hogy ez a te számodra miért jó, miért fektess be munkát, milyen hasznod lesz belőle. Térjünk vissza megint oda, hogy az emberek mit keresnek az interneten. Információt. Nos,
Minél több információt tud a te oldaladról kiszűrni a keresőmotor, mondjuk a Google, annál többször fogja az embereknek megmutatni az oldaladat. Minél több információt találnak az emberek a te oldaladdal kapcsolatban, annál valószínűbb, hogy rákattintanak erre az információra, és a te oldaladra fognak megérkezni. A végső cél mindenképpen a látogatók számának a növelése, igaz? Hiszen a látogatókból lesznek mondjuk a feliratkozóid, a feliratkozókból pedig a vevőid. Magyarul, hogyha az oldalon nincsenek látogatók, akkor nincsenek vevők. A látogatókat kétféleképpen szerezhetsz, vagy hirdetésekkel, direkt megkeresésekkel, hírlevelekkel, tehát mindenképpen valamiféle direkt, közvetlen megszólítással, vagy pedig kereső optimalizálással, azaz annak a lehetővé tételével, hogy nagyon sokfajta tartalmat tudjanak találni az oldaladon. Ezt a kereső sokszor megmutassa az embereknek, akik éppen ezért minél nagyobb számban érkezzenek meg az oldaladra. Maga a recept tehát nagyon is egyszerű. Hozzál létre minél több tartalmat az oldaladon, ezeket öntsd olyan formába, hogy a keresők egyszerűen ki tudják szűrni a lényeget, magyarul optimalizáld a keresők számára. Ezeknek a szövegeknek a kulcsszavai és a lényeges mondani valója az illeszkedjen ahhoz a tartalomhoz, amit az oldaladdal közvetíteni akarsz. És innentől kezdve várhatod a látogatókat, akik, hogyha jól optimalizáltad az oldaladat, akkor egészen biztos, hogy előbb-utóbb meg fognak érkezni. Nagyon fontos, hogy a keresőkből származó forgalom a számodra egy ingyenes forgalom. Nem olyan látogatók érkeznek a keresőkből, akikért fizetni kellett. Létrehozod a szövegeidet, és innentől kezdve ezek a szövegek ingyenesen és folyamatosan egyre növekvő számban termelni fogják számodra a látogatókat. Ezért fontos a kereső optimalizálás. És hogy hogyan csináld, azt fogom neked megmutatni ennek a tanfolyamnak a többi leckéjében. A szövegírásról, a kereső optimalizált szövegírásról lesz szó, végigvesszük a címsorokat, a kiemeléseket, a szövegnek a felépítését, a szövegbe illeszthető linkeket, képfeliratokat, az úgynevezett meta elemeket, amiket te nem látsz, a kereső azonban föl fogja ismerni az oldalat kódjában. Tehát mindazokat az eszközöket, amelyek a rendelkezésedre állnak, hogy a keresők számára egy jól optimalizált oldalt hozhassál létre.